Hogyan vegye igénybe a business tarif árakat? Foglaljon szállást a HRS üzleti árain. A business tarif üzleti árak nem elérhetőek oldalunk minden felhasználója számára. A kedvezőbb áru üzleti ajánlatokat kizárólag az oldalunkon regisztrált üzleti utazók számára kínáljuk. Honnan derül ki, hogy egy szálloda rendelkezik-e business tarif ajánlattal? Keresse a business tarif címkével ellátott szállodákat. Ne feledje, hogy számos hotel csak a céges MyHRS fiókkal bejelentkezett felhasználók számára teszi láthatóvá üzleti árait. Ha szeretné látni a teljes ajánlatot, regisztráljon üzleti utazóként a MyHRS rendszerébe és jelentkezzen be. Amennyiben nincs bejelentkezve MyHRS fiókjába, nem látja a szállodára vonatkozó business tarif árakat. A kedvezményes üzleti ár kizárólag néhány kiválasztott szálláshelynél jelenik meg. A business tarif árakhoz céges MyHRS fiókon keresztül történő előzetes regisztrációra és bejelentkezésre van szükség. Hogyan kell bejelentkezni a céges MyHRS fiókba? A keresési listán irányítsa a kurzort a kiválasztott szálloda business tarif címkéjére. Az Itt jelentkezzen feliratra kattintva a felugró ablakon keresztül bejelentkezhet MyHRS fiókjába. Így jelenik meg a business tarif ajánlata a MyHRS fiókkal bejelentkezett üzleti utazók számára. A szálloda előző ára eltűnik, és a bejelentkezett felhasználók számára a speciális kedvezménnyel ellátott alacsonyabb ár válik láthatóvá. A Flex és a Hot tarif ajánlatok az ár mellett a foglalás részleteiben is eltérnek. A Flex tarifárak kiválasztásakor a foglalás ingyenesen lemondható, a Hot tarifárak esetében erre nincs lehetőség. A regisztrált felhasználók számára automatikusan az alacsonyabb ár jelenik meg. A Flex és a Hot feliratok csak az eltérő foglalási feltételeket jelölik. Így látja az ajánlatot, aki nem jelentkezett be. És így jelenik meg az ajánlat a bejelentkezett MyHRS felhasználó számára. Most már tovább léphet a szállásfoglaláshoz.